Sziasztok! Ebben a videóban a 3D vázlatban alkalmazott síkokról lesz szó. Amikor 3D vázlatelemeket egy síkban szeretnénk létrehozni, akkor a 3D-s vázlatsíkon nevű művelettel ezt megtehetjük. Azonban ugyanez elérhető a 3D vázlat parancsal is, ha a kiválasztott síkra duplán rákattintunk. A vázlatsík művelettel pedig egy újabb síkot hozhatunk létre, melyet felhasználhatunk a síkban történő vázlatoláshoz. A 3D vázlatelemeket is elláthatunk kötöttségekkel. Duplán a háttérre kattintva visszatérhetünk a hagyományos 3D vázlatoláshoz. Továbbá a kötöttségek és a 3D vázlatsíkok láthatóságát a rejt mutat legördülő menü alatt szintén beállíthatjuk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!